Három témánk volt: a sport, mint vállalkozás, a fenntarthatóság, környezettudatosság és csomagolásmentes boltok világa, csomagolásmentes világ, és ugye a női csúcsvezetői székben megvalósuló kihívások. Ekköré a három témaköré építettük a mai Womanext Akadémiának a beszélgetéseit. Nagyon mély üzeneteket tudtunk összerakni a végén, és nem csak nőknek, hanem férfiaknak is jó üzenetet tudtunk adni a hölgyeknek a segítségével. Mind a három kerekasztalnál lehetne olyan dolgokat kiemelni, ami elhangzott és fontos: a tudatosság, a tanítás, az, hogy a jövő generációjának mit adunk át, a szerepeknek a megtanítása, ugye ez akár a fenntarthatóságnál, akár a női csúcsvezetői székekben ülők is, amiket elmondtak. És hát ugye a sport, mint megjelenő, összekovácsoló erő, az, hogy ez nem szimplán pénzről szól, hanem arról szól, hogy amikor kimegyünk mérkőzésekre, elmegyünk egy sportrendezvényre, az egy közösséget összehozó és egy közösséget kovácsoló dologgá fog válni, és valójában a Womanext Akadémia is erről szól, és a Womanext üzleti klub is arról szól, hogy közösséget hozzunk létre, és egy közösséget kovácsoljunk közösen.